a mi fiainknak, lányainknak, unokáinknak meg kell érteni, hogy itt mindegy ki honnan jött, mindegy, hogy milyen családban született, mindegy, hogy milyen a bőrszíne, a vallása és a származása, a pályán mindenki egyenlő. A sportban megtanulhatják, hogy a csapatban végzett munka a legnagyobb öröm, a gyengék társak segítését, az őszinteséget és azt, hogy az akaratot és az erőt a jó dolgok szolgálatában lehet és kell is tudni állítani. A sportban megtanulhatnak mindent ahhoz, hogy jó emberek lehessenek. Ehhez kérjük a Jóisten áldását, Isten áldja Önöket, Isten áldja a Ferencvárost. A Fradi csoda csapat. A magyar klub, amely végigverte a világot. Győzelmeit, hőseit, múltját nem lehet elvenni tőlünk. Nem lehetett elvenni a nevét és a színeit sem. Mi nem engedtünk a zöld-fehérből, és nem engedtünk a Ferencvárosból. Mostantól az új stadion sem lehet elvenni tőlünk. A miénk. A stadionnal pedig egyetlen célunk, egyetlen küldetésünk van, a győzelem. Megnyerni most már a jövőt is. Nagyra becsülésünk a fradistáknak, a fradi szívért. A becsületes magyar emberek nevében köszönöm a fradistáknak, hogy a fradi szív mindig nemzeti, piros, fehér, zöld szív is volt. Köszönöm, hogy Önök a magyar nemzet szabadságának és függetlenségének hírnökei voltak a legnehezebb kommunista időkben is. Köszönöm, hogy évtizedekig tartották a lelket a magyarokban. A sport a szabadság világába repít, mert itt a szorgalom, a tehetség, az akaraterő és sohasem az előjogok számítanak. A sport megmutatja, ki vagy és kivé lehet, ha megdolgozol érte. Az új stadiont ezeddel átadom, erkölcs, erő, egyetértés, hajrá Fradi, hajrá magyarok! Thank you.
said, I'll tell you all the story about the joker and the thief, sir.